Elég a falra festeni. Már is megjelenik. Mi a francot művelnek maguk? Csak amit elterveztünk, semmi mást. Valóban? Ezek szerint most én vagyok a vállalatcsoport irányítója? Hát nem. A kis tőzsdei akciójuk hiába való volt, barátom, most pedig elvitte a munkásaimat, hogy azok túrják magának a város napi 24 órában. Hogyan segíti ez elő azt a célomat, hogy a vállalatom magába olvassza fényét? Menjen ki. Nem, maradjon csak. Itt én döntök. Tényleg úgy érzi, maga dönt? Egy kisebb vagyont kapott tőlem. És azt hiszi, ettől hatalma van fölöttem? Mit akar? Nos, a pénze és az eszközei igen hasznosak voltak. Mostanáig. Micsoda maga? A felszámoló vagyok. Lejárt a türelmi idő, fizetni kell. Maga mindennél rosszabb. Én a szükséges rossz vagyok.